Ballada a szép fegyvermester névénységéről. Nézd, mint boszorkány korhat seprűnyélen, ülök vénasszony itt a járda szélen. S gerincem görbe, mint egy plékanál, hajam megsárgult, mint a kocsma cégér, és így rikácsolok a részfillérért, reketten, mint egy ócska papagája. A sátán lelkemet régóta kéri, és az árokban testemre vár a sár. S hogy ágyamon utolszor hált a férfi, van annak több, mint ötven éve már. Szemközt a házban Danketi lovagja, Katrint a zsíros pékleányt fogadja, és be zárják disznók az ablakot. A képüket bortól veresre festik, és a csókoloznak hallgatom napestig, és mérgembel, mint apóika bukkadok. Felállok most, és a rossz tűzön melegszem, és testem dűlöng, mint egy lyukas ladik. Pedig hidd meg, szűz voltam én is egyszer úgy, mint Kátrén a múlt vasárnapig. Szűz Szűzoltam egyszer, és szebb a szépnél, és a Szent Zsermendi Préve nagy engem néztek csupán az emberek, és úgy kergettek, mint a vadász a koncot, bárok, hegyes cipőjű udvaroncok, grófok, papok, kalmárok, hercegek, és mindegyik kezembe tette volna minden pénzét, hogy megkaphassa azt, miért ma többi egy koldus se dobna vénehet ölembe, egy lyukas garast. De akkor még Colin szerettem. És Ludlák királyné konyhájában ketten a nyársat bámoltuk, hogyan forog. Ilyenkor ő latin dalokba kezdett. És olyan szép volt, akár egy perzsa herceg. És minden reggel rózsákat hozott. Ültünk egész nap már az estre várva. És hogy kék harmat feküdt a pázsíton, egymásnak dőlve, mint a létra szára sétáltunk át az éjjé Párizson. Majd egy breton hadnagynak ültem lépre, ki rút volt, mint a belzebub, de vértje kivert ezüst volt, cifra és nehéz. És arra mentünk minden alkonyadban, hol a la Grand Rue Saint-Jacques torkolatja a házakon túl, répa földbe vész. A szénában háltunk, és száz ezer csók sem volt elég vonagló szájamon. Olyan pucérak voltunk, mint a hernyók, és a hold narancs lógott az ágakon. Még egy napon minden férfit leköpve, föl szerettem egy pimasz kölyökbe, és szántam őt, hogy árva volt, szegényt, imádtam. Bár a testemet húsz évig vizes korbáccsal verte este végig, és nem vett el csupán a pénzemért. Ütött, belém rúgott, ruhámat tépte, és melleimnél fogva rángatott. De hogyha csókot kért, legott ölébe ültem feledve minden bánatot. Bolondultam, büdös gazember érte, és pofont még máma is tucatra mérne, ha réges rég nem lenne már halott, de meghalt, és engem itt hagyott szegényen, és mint lehulló lomba járd a szélen, én koldusasszony, egyre rothadok. Mi lett belőlem, jaj! A tükörben megpillantom mezítlen testemet, mely oly szép volt, ahogy most vén és görbe, uram, dühömben majd, hogy megveszek. Hová lett, jaj, testemnek régi bája, két kis fülem rubinvörös csodája, s bőrömnek csiklandó szaga. Hová lett két szemem pimasz varázsa, és ajkaimnak tuzzadó parázsa, s halántékomnak kékeres tava. Hol van hajam, melyet színre festett a természet, és a lágy szemöldökök, melyek, mint szőke, axon-szirkumflexek, ragyogtak itt, a büszke arc fölött. Hová tűnt el két zsíros kurta vállam, fehér karom, lágy hátam, gőgös állam, s hónajaim kalászos ürege, és két apró mellem, melyek, mint a bársony, úgy domborodtak egykorát ruhámon, mint Nürnbergi órák üvege. Hol van rugalmas szombom, s merre voltak a térdek és a karcsuk és bakák, és két dús csípőm, melyet úgy karoltak a férfiak magukhoz, mint a rák. Hová lett kérdem? Már a régi szépség. Szememben véres voltra vált a kékség. A barna pergament a bőr. Lehelletem reves csatorna gőze. Sovány karom kiszáradt, mint a rőzse. S fülemből rúd csomóban lóg a szőr. Az elfakult száj régen nem parázna, és a bozontos vészemöldökök unottan lógnak százezer barázda tövén a sárga fanyat arsz fölött. Vállam púp egy kivélhet romedáron, hónajam oly mély, mint a kút a nyáron, hátam behorpat és sípöm hideg, a szombom száraz, mint a régi szalma, a mellem ráncos, mint a téli alma, a hasam fölé, mint vén erszény fityeg. Szívem táján a láz lihegve nyargal, fejem belepte régeség a hó, és megtört derékkal és lecsukló arccal szorgok így, mint egy bolygóbító. Nézd, mint boszorkány korhat seprűnyélen, ül egy vénasszony itt a járda s és gerince görbe, mint a plékanál. Sókját hajdant a verd aranyra mérte, És tótágost állt Párizsvára érte, S markodból most egy részfillérre vár. Hát köpd szemen, ha van pofát hozzája, És menj vígan tovább, büdös paraszt, Vagy gondolj egyszer nődre és anyádra, és dobj ölébe egy lyukas karast.